Nyíregyháza lovasklub fogata érkezett. Köszöntünk bennetök! Gyertek még, vagy vissza? Tehát Bányai Norbert Kisbér és Gidrán Egyesület ajtója nem más, mint kisbéri félvér lovakat hajtanak, tehát Fernando zsettolvaj után és a motociklázó után a Galambos János és Székely Dániel által tenyésztett lovat. A Fernando Fernando Mici van bal oldalon nyered alá fogva, 7 éves sárga kanca, őt tenyésztette Galambos János, Maxim Bíbor anyából, a jobb oldalon Rud mellé fogva szintén sárga 11 éves herjét, Székely Dániel által tenyésztett, a 2700 bugat szikrázó 13 után, Maxim 14 Csipi anyából született, tehát nemzeti kincsekből most kisbéri félvéreket látunk a pályán, a 7 nemzeti kincsből, és nem más, mint a sportegyesületben mondtam, hogy a Nyíregyházi lovasklub, a Nyíregyházi lovasklub színeiben versenyzik Bányai Norbert, a hajtó, és Mike Pércsről érkezett hírségből, a fogat ifjú Szűcs Imre a segédpontő. A fogad tulajdonosa Szűcs Imre. Belefér az időbe is, tetszenek látni 125-76, hibátlan hajtásra az alappályán, és most jön az alappálya után, ahol nagyon vigyázni kell, hogy ne üssen bólát, illetve akkor ne essen le a hajtó, legyen ellenszegülés, és ne üsse le akár az elemeket, ne üsse el, vagy hátulról bele ne menjen a fogatott gólyapárba, a hatósba. Köszönöm. És akkor jönnek a kisbériek. Nemzeti kincs, kisbéri félvér, az elegancia, a nemesség, és szintén a forma habitus megtestesítője volt ez a fogad. Gratulálunk, kedves tulajdonos Szűcs Imre és Bányai Norbert. Na nézzük az eredményt azért. Átvették a vezetést? Gratulálunk. 55-41-jel átvették a vezetést. Gratulálunk a fogatnak és a tulajdonosnak, és természetesen a lovaknak, akik tenyésztették, nem más, mint Dobsa Ferenc és a következő fogatpár is.